címke etikus akkor, hogyha az információ, amit tartalmaz, az korrekt, ami rajta van, érthető mindenki számára, jól látható, olvasható, és tartalmaz hasznos infókat a fogyasztó számára. Tehát mi is, mint mindenki más, főleg élelmiszeriparban, a kötelezően előírt szabályokat be kell tartsuk. A címkézésre 2 törvény van, amit be kell tartsunk. Egy a román törvény, be kell tartsuk az uniós szabványt, amelyik az 1169-es uniós törvény. Ez a 2 törvény részletesen tartalmazza azt, hogy mi kötelező rajta legyen egy címkén. És mi ezeket betartjuk. Itt 7 elem van, aminek kötelezően rajta kell lenni egy címkén. A termék megnevezése, a gyártó neve, a gyártás helye, itt főleg az, hogy milyen országban, vagy ha csak uniós, vagy román termék, akkor rajta kell legyen a termék megőrzéséhez szükséges feltételek, hogy milyen körülmények közt tárolandó az illető termék, mennyi ideig tart a garancia ideje, meddig fogyasztható. Rajta kell legyen az állategészségügynek a pecsétje, amivel jóváhagyja, engedélyezi a terméket. A címkén kötelezően meg kell jelenjen az, hogy allergént tartalmaz vagy nem, az is előírás. És rajta kell legyenek a nutriciós értékek, az a táblázat, a tápérték táblázat, ami úgy szintén 7 elemet tartalmaz: az energiaértéket, zsolba vagy kalóriába, a fehérjét, zsír, telített zsírsavak, szénhidrátok, cukor és só tartalmat. Ez százalékba, 100 g-ra viszonyítva, és nem kötelező, de sokan feltüntetik a felnőttnek egy napi beviteli értékét, consum de referenza unui adult egy napra. Na hát ezeket mind mi is, mi címkéink is mind tartalmazzák, ezen kívül a címke tartalmazhat plusz infókat, ami segíti a fogyasztót abban, hogy könnyebben tudjon választani ebből a nagy bőségből. Lehetnek rajta még pozitívumok, hogy a termék székelytermék, vagy 100%-osan tejtermék, vagy ezek ilyen minősítések. Van ez a hegyvidéki termék, a Produce Montán, vagy lehet egy termék bio, vagy eko, hogyan állították elő. Na, ezeket is tartalmazzák a mi címkéink, és ezen kívül tetszetős legyen, hogy a vásárló a polcról levegye azt a terméket. Manapság jön be ez a vonalkód is, ami nem minden terméken, de egyre inkább gyakori, hogy megjelenik a vonalkód, hogy tudják beazonosítani az üzletbe, és a jövő pedig jövőben ilyen QR kódról beszélnek, amivel sokkal egyszerűbb lesz a terméket beazonosítani. Nálunk amilyen akciók szoktak lenni, olyan, hogy kivonulunk egy-egy üzletbe, ahol bemutatjuk a terméket kóstoltatással egybekötve, és ott tudunk beszélni róla, és tudjuk a vásárlókat tájékoztatni, ezen kívül ilyen online weboldalon, Facebookon, ilyen helyeken. Meg az ügynökök járják állandóan az üzletet, és az ott a kérdésekre válaszolnak. Tapasztalat az, hogy tehát mutatom például ez a címke annó 10 évvel ezelőtt egy fehér alapon fekete írással. Itt készítettük házilag. És amikor ezt rátettük a Dália sajtunkra, akkor sokkal jobban vették. Tetszett, meg ugyanúgy piros címkét a trapistára. Afele halad a világ, hogy a vásárlók tudatosabbak, és megnézik azt, hogy mit fogyasztanak. Persze, aki megengedheti magának, mert ezeket a védjegyeket nem egyszerű megszerezni. Nem könnyű betartani az előírásokat, ami vele jár, és mi úgy gondoljuk, ezzel segítjük a vásárlót. Mi
azt hirdetjük minden címkénken, hogy ez 100% tehéntejből készül, és nincs benne adalékanyag és színezékanyag és semmi ilyesmi. És azt vesszük észre, hogy gyűl azon fogyasztók száma, aki odafigyel arra, hogy mit eszik, egészségesen táplálkozzon. Minden egyes terméket ellenőrzünk, hogy megfelel-e az előírásnak, amit a címke is tartalmaz. Tehát egy új termék előállítása egy nagyon hosszú folyamat, attól kezdve, hogy kitalálni a terméket, annak az összetételit, a gyártási folyamatát, és mikor ez sikerült, akkor nekünk is van saját laborunk, de egy külső semleges laborba, aki ezzel foglalkozik, be kell vizsgáltatnunk. És ők határozzák meg ezeket a nutriciós értékeket, és azt írhatjuk rá a címkére, amit külsős határozott meg. Aztán ezután, hogy betartsuk-e azt, ami rajta ír, tehát minden cégnek van egy ilyen saját maga kontrollja, úgy hívjuk autókontroll, amit az állategészségügy ellenőriz. Ez azt jelenti, hogy minden terméket, ami kimegy a fogyasztóhoz, azt mi be kell vizsgáljuk. És csak akkor engedhetjük ki, ha megfelel az előírásnak. Ha valami nem felel meg, azt nem tudjuk kiengedni. Aztán még a fogyasztóvédelem is ellenőrzi adott esetben, vagy az állategészségügy, vagy a Szanepid, de itt, ami a hangsúly van, az az autókontroll, a saját magunk ellenőrzése. Azért, hogy valós legyen az, amit ráírtunk. Mert ugye vannak, akik allergiások, vagy ilyen-olyan betegségbe szenvednek, azért veszélyes dolog félrevezetni a vásárlót, mert lehet egészségügyi probléma is belőle.